A pünkösd a húsvét utáni hetedik vasárnapon és hétfőn tartott keresztény ünnep, mely a sínai szövetség ünnepe volt a zsidóknál a krisztusi korban. Akkora jelei a szélzugás és a tűz voltak, melyek Isten jelenlétének, a kegyelem kiáradásának jelei. A katolikus pünkösdi ünneptárgya a húsvéti misztérium beteljesedése, a Szentlélek eljövetele, ajándékának kiáradása, az új törvény és az egyház születésnapja. Hajlamosak vagyunk még így az egyház berkein belül is elfelejteni, hogy a pünkösd épp olyan ilyen üdvösségtörténeti mérföldkő, mint a karácsony. Tehát egy egyszeri, nagyon fontos esemény, amikor Jézus ígéretének megfelelően és a régi tervnek megfelelően Isten lelkét kiönti a világra, és egészen közel jön az emberhez, az emberiséghez. De egy kicsit távolabbról nézzük az eseményeket, akkor a ősi embermentő isteni terv szerint előkészült ugye a megváltó elérkezése, mint az atya ajándéka, ez a karácsony. Aztán megmutatkozik a fiú elkötelezettsége, a fiú Isten elkötelezettsége az ember iránt, amikor odaadja magát nagypénteken és legyőzi a halált húsvétkor. És voltaképp a pünkösd a Szent Háromság Isten harmadik személyének a, ha szabad így mondani, nagy akciója, mentő akciója az ember fele, amikor egészen közel jön az emberhez a gondolatok, az értékrend, az elszánás, az erő, tehát a szív az egzisztenciánk közepébe akar lépni. A magyar kultúrában több szokás kötődik a pünkösdhöz. Több elemük a kereszténység előtti időkre nyúlik vissza. A néphagyományban számos ünnep gyökeredződik egyházi ünnepkörökhöz. Ebből a sorból a pünköst kilóg, hiszen nem találni benne olyan elemet, mely a Biblia írása szerint lehetett volna részévé. A pünkösd is egy olyan keresztény ünnep, ami a zsidó hagyományokban gyökerezik, ezt vették át a keresztény kultúrkörben, ugye a zsidó arató ünnepnek és a gyümölcstermés ünnepének az ünnepe volt ez eredetileg, és a 325-ös nicei zsinat határozta meg a pünkösnek az idejét, ugye ez a húsvét utáni 50. nap. És hát sok mozzanat mondjuk nem fedezhető fel a világi ünnepek, vagy világi rítusaiban sem a pünkösnek ebből a zsidó kultúrkörből átvett eredetéből. Annyi van, hogy voltak olyan területek például, ahol a gabonában ilyenkor pünköstkor egy kaszavágást csináltak. Ugye ez valamennyire visszamegy a zsidó arató ünnep, vagy hálaadó ünnepnek az eredetére. Azonban az ünnepeink közül ugye a pünkösd az az ünnep, ami érdekes módon ugye a keresztény ünnep az egyházi ünnepeknek, vagy fő egyházi ünnepek sorába tartozik, ugye karácsony, húsvét után a pünkösd a harmadik fő ünnep, viszont a pünkösdi hagyományok kötődnek a legkevésbé a Bibliában leírt eseményekhez. Ugye általában a pünkösdi rítusokat sokszor tiltották, és Magyarországról is vannak különféle ugye a településeknek a tanácsi tiltó rendelkezései, a pünkösdi király választás, a pünkösdi királyné járás, vagy a különböző zöldágas rítusok ellen. Ugye főleg itt a gazdasági szempontok voltak, ugye a különféle zöldágas rítusok, amelyek a pünkösdhöz kapcsolódnak, ugye voltak olyan események, hogy zöldágokat vittek például a templomba, és hát sokszor előfordult az, hogy egy-egy gazda határban lévő saját gyümölcsfáját látta viszont a templom, vagy annak a leszaggatott, levágott ágait, és hát ezért voltak ezek a tiltó rendelkezések. A legismertebb népszokás a pünkösdi király és királyné választás volt, mely minden magyarországi tájegységben közel azonos módon ment végbe. Pünkösdi királynak lenni nem kis előnyt jelentett, hiszen a megválasztott egy esztendőn át számos mentességet élvezett. Egy évig tartott a pünkösdi királyság, akkor egy éven keresztül a lakóhelyén vagy a településén ott mindenféle lakodalomra, mulatságra hivatalos volt, a kocsmában ingyen ihatott, a lovát, amellyel megnyerte a versenyt, azt a legénytársai gondozták, a kisebb vétségek meg galibák alól pedig mentességet élvezett, tehát nem kapott érte
büntetés. Általában termékenység, varázslás is kapcsolódott ehhez, hogy magasra emelték a kislányt, és akkor annak a keretében, hogy ekkorára nőjön a kentek kendere. Azonban, ahol látták, hogy nem fogadják szívesen, a gyorsan legugoltak, hogy ne nőjön meg a házbelieknek a kendere. Például Tolna megyében Szakályból maradt fönn ilyen emlék. Ugye a Szakályban ott más volt a helyzet, nem 4 lány és egy kislány állt, hanem 8-10 lány kísért egy nagyobbat, és hát ő volt a pünkösdi király, és ugyanúgy házról házra járva köszöntötték a házaknak a lakóit, ezért a köszöntésért cserébe tojást kaptak, vagy egy kevéske pénzt, de például volt ilyen szokás Kapospulán is, ott pedig cuzorkavivésnek nevezték ezt a szokást, nem pünkösdi királyné járásnak. Ott egy kisebb lányt kísért ugyanúgy 8-10 lány, és ők is házról házra járva köszöntötték a házbelieket. A pünkösd ebben az esztendőben különleges lesz egyházi szempontból, hiszen az elmúlt hónapok történései sok esetben megváltoztatták az emberek gondolkodását. Bibliórásokkal néztük most itt az újranyitás, újrakezdés kapcsán a történetet, és ami legtöbbünk számára most olyan különösen fontos mondat volt, az a tömegből megszólaló hang, amikor a lélektől úgy átitatva megszólalnak a tanítványok, akkor különféle nyelveken kezdenek el beszélni. Felsorolja Lukács, az apostolok cselekedetőrült könyv szerzője, hogy hányféle helyről elszármazó zsidó zarándokok vannak ott Jeruzsálemben, hát ott a földközi tenger partvidéke, Mezopotámia, még kicsit túl az ázsiai részekről is rengeteg ember, és a visszatérő megjegyzése az, hogy mindnyájan a saját anyanyelvünkön halljuk őket, amint az Isten felséges dolgairól beszélnek. És én most az idén ezt találtam, így a központi üzenetének, a pünkösdi csodának, hogy tulajdonképpen az adatik meg, hogy eljön a Szentlélek, és megadja azt, hogy a saját nyelvünkön halljuk az Isten felséges dolgait. Ez az akkori 2000 évvel ezelőtti pünkösdi csoda. De azt hiszem, hogy nem kell nagyon messze menni, hogy ugyanez a mostani is. És az anyanyelvet, most hagyj értsem a szó ilyen szimbolikus értelmében is, hogy mi magyarok is sokféle saját karakterünknek megfelelő jelzés, módszereket értünk, és a Szentlélek a pünkös csodája az, hogy megadja azt, hogy a saját lelki alkatunknak, a szokásunknak, meg a saját észjárásunknak megfelelően tolmácsolja az Isten fenséges dolgait. Magunk eszével nem is tudnánk egyébként megragadni, magunk nyelvével nem. A Szentlélek aztán ma is ezt teszi, hogy az Isten felséges dolgait megérteti velünk, hiszen egészen közel jön, ahogy a mi értékrendszerünknek, szokásunknak, észjárásunknak, ízlésünknek megfelelő ezt hozza egészen közel.